Vasárnap 4 csapat részvételével Pápán rendezték a regionális kosárlabda-bajnokság kadett döntőjét. A Pápa Mutax Kft. Fiataljai 2 mérkőzésen igyekeztek kivívni a továbbjutást. A nyugati régió B csoportjában mindössze 1 vereséget szenvedtek el a pápai fiatalok, így bizakodva várhatták a játéknapot. A 4-es döntőben a házigazdák Sopronnal, a szombathelyiek Nagykanizsával meccseltek. Az első mérkőzést ugye Sopronnal játsszuk, ez az elődöntő, a másik elődöntőben a Kanizsa a Sopronnal, ifjúsolymokkal játszik. Az egyik csoport első, a másik csoport másodikjával, és utána a 2 győztes döntőt, a 2 vesztes pedig a harmadik helyet játszik értelemszerűen. Aki megnyeri ezt a tornát, az pedig jövő hétvégén kétnapos rendezvényen vehet részt, vagy Nyíregyházán, vagy Budapesten, vagy pedig Kaposváron, ezt még nem tudjuk. Az pedig az országos regionális döntő lesz, tehát a régiós bajnokok, a 4 legjobb csapat küzdhet ott egymással majd. Mik az erőviszonyok? Én úgy gondolom, hogy ebből a mezőnyből a Kanizsa, illetve mi magasan kiemelkedünk, most van ugye fél ideje a soproni mérkőzésnek, de látható, hogy magabiztosan vezetünk, és én a másik fél időben sem számítok meglepetésre. De hát ugye ez a 2 csapat már játszott egymással az alapszakaszban össze, akkor is hasonló eredmény született. A Kanizsát várom mindenféleképpen a döntőbe, ott pedig egy igazán parázsmérkőzés várható, hiszen decemberben sikerült idegenben nyernünk, majd tavasszal Kanizsának sikerült itt nyernie, tehát most egyfajta döntőmérkőzés, én úgy gondolom kialakulhat, és remélem, hogy azért a gyerekek mind fejben, mind fizikálisan bírni fogják majd a dolgokat, és sikerül itthon tartanunk a győzelmet. Te is említetted, hogy most az első meccs fél idejénél járunk, 50-30 az állás. Eddig hogy tetszett ez a 2 negyed? Én úgy gondolom, hogy azért, amiért a gyerekek jöttek, azt teljesítették, cserélgettem, próbálok mindenkinek játék lehetőséget adni, különböző dolgokat kipróbálni. Látom azokat a srácokat is legalább, akik kevesebb lehetőséget kapnak a szezonban, és éles körülmények között is kipróbálhatják magukat. Én úgy gondolom, hogy eddig az elvárásokat teljesítette minden srác, és remélem a másik fél időben is hasonlóan megyünk tovább, és talán az 50 pontra meg lesz a 100 pontunk, és azért hazai pályán az mindenféleképpen szép lenne. Ha sikerülne megnyerni a mai elődöntőt, akkor mit várhatunk majd jövő héten tőletek? Az már teljesen más része, hiszen azért a lebonyolítást nézve azért tudni kell, hogy a kiemelt bajnokságban 12 csapat küzd egymással, az ország 12 legjobb utánpótlás csapata, és ha így nézzük, ugye a régiókban az elsők, azok a 13-16. helyezett csapatok, ott pedig már akár egy kőbányai darazsak, vagy egy nyíregyházi kosársuli, olyan merítési bázis van, illetve olyan szakmai munkát tudnak elvégezni, amivel mi ilyen szinten nem tudjuk fölvenni a versenyt. Lelkesedésben, kisebb, nagyon kis furmányos dolgokkal esetleg sikerül egy olyan taktikai elemmel meglepni őket, mint olyan tavaly sikerült a Nyíregyházat például meglepnünk, hogy az Zalaegerszeggel játszottunk egy parti meccset, de a pesti csapattól például teljesen meglepő módon simán kikaptunk, úgyhogy utánpótlásban ezt előre nem lehet tudni, nem mi vagyunk az esélyesek, de engem mindig is a játék érdekelt, hogy önmagukhoz képest mit tudnak teljesíteni a srácok, és hogy ne tolják össze magukat. Ez a lehető legfontosabb, mert azért sok olyan eset volt, hogy ebben a korosztályban lévők, nagyon jó képességű srác is, azért még nem mindig tudja kihozni magából azt, ami benne van, de én remélem, hogy ha sikerül esetleg odaig eljutni, akkor a 2 napos tornán is ügyesek lehetnek. A PKC 86-56-ra legyőzte a soproniakat, a döntőben azonban hitehagyottan, enerváltan játszottak, így a Kanizsa KK-tól 91-53-as vereséget szenvedtek.